Portfólió podcastek. Köszöntünk mindenkit Budapestről, a Portfólió új stúdiójából. Én Vidovszky Áron vagyok, a Portfólió szerkesztője. A jövőben folyamatosan jelentkezünk innen videós tartalmainkkal. Célunk természetesen az, hogy továbbra is a megszokott portfólió színvonalon tájékoztassuk nézőinket az üzleti, gazdasági, pénzügyi folyamatokról. Kövessetek be minket YouTube csatornánkon is. Még mielőtt tovább mennénk, egy rövid támogatói üzenet. A mai podcast támogatója a Hold, ahol elérhetőek az állampapír és az ingatlan befektetések alternatívái, az online és a privát vagyonkezelés. További részletek a Hold alapkezelő weboldalán vagy az epizód leírásában található linken. Ez a Portfólió checklist külön kiadása, amelyben Kurali Zoltánnal, az Államadósságkezelő Központ január 31-én leköszönő vezérigazgatójával beszélgetünk. Kurali Zoltán 1974-ben született Szombathelyen. Nős, 2 gyermek édesapja. Diplomáját a Budapesti Közgazdaságtudományi Egyetemen szerezte 1998-ban. 98 és 99 között a BNP Dresdner Értékpapír Rt-nél az elemzési rész legvezetője volt, 99 és 2006 között a Citibanknál dolgozott, annak treasury részlegén. 2006-tól 19-ig a Deutsche Bank csapatát erősítette, ahol először a magyarországi fiók telepének vezérigazgatója, valamint a Közép-Kelet-Európa, Közel-Kelet és Afrika régió tőkepiaci területének társvezetője. Ez alatt a 13 év alatt többek között feltörekvő gazdaságok finanszírozásának elősegítésével és pénzügyi kockázatkezeléssel is foglalkozott. Varga Mihály, korábbi pénzügyminiszter felkérésére 2019. szeptember 1-től az Államadósságkezelő Központ Zrt. Vezérigazgatói tisztségét töltötte be. A felkérés elfogadása óta Magyarország államadósság kezelését és az AKK Zrt. Szakmai tevékenységét több nemzetközi szakmai díjjal is elismerték. Mivel Varga Mihály új jegybankelnök újbóli felkérésnek eleget téve idén márciustól a Magyar Nemzeti Banknál fog dolgozni, ezért 2025. január 31-ével távozott az AKK-tól. Ennek apropóján kérdezzük a Portfólió checklist immár videós különkiadásában, hogy értékeli az elmúlt 5,5 évet, és milyen tervekkel néz a jövő elé. Szevasz Zoltán! Hello! Örüljük, hogy elfogadtad a meghívást. Én köszönöm a meghívást. Január 31-e az pont péntek volt. Volt valami kis ünneplés, valami kocintás? Volt egy kis ünneplés, előtte volt egy búcsúvacsora a csapattal, nagyon kellemes volt. Azért kérdezem, mert hogy az AKK-t én 1996 óta ismerem, és én pont úgy képzelem azt a csapatot, hogy ott nagyon nagy jelentősége van annak, hogy megünneplitek akár ha valaki jön, vagy akár ha távozik, és hogy milyen hangulatú volt ez az egész. Tehát nehéz 5 év vált mögötted, 5,5 év vált mögötted. Jó volt, ez egy nagyon jó csapat az AKK, és egy nyitott gondolkodású csapat, aki képes volt arra, hogy tartsa velem a lépést, ha lehet így fogalmazni, főleg egy ilyen piaci környezetben, ami azért eléggé kihívásokkal teli volt, ha visszaemlékszünk. Igen, nagyon érdekes, mert pont mielőtt jöttél, a kollégákkal egy ilyen kis multizézést tartottunk, és ugye a Felkomban is elhangzott, hogy 2019 nyarán érkeztél a vezérigazgatói székbe, és akkor visszaemlékeztünk, hogy mi volt 2019-én, és tulajdonképpen, amikor te jöttél, az egy nagyon ilyen egyszerű, plain vanilla ügynek tűnt államadósság kezelés szempontból, és aztán utána szerintem kifogtad a lehető legbonyolultabb 5 évet, úgyhogy erről majd sokat fogunk beszélni később, hogy ezt hogy élted meg belülről, ezt az 5,5 évet, amit tulajdonképpen ugye még most is tart részben. De kezdjük azzal, hogy indult a te pályád, és a Felkomban ugyan nem mondtam, de hogy ha jól emlékszem, te 97-8 körül, talán egyetemistaként, már egyébként gyakornokként dolgoztál az AKK-ban, és az nekem azért nagyon érdekes, mert én is akkor kezdtem először kapcsolatba kerülni az AKK-val, akkor az akkori munkahelyemen Concordként, és ez egy nagyon érdekes időszak volt. Ugye 96. január elején indult azt hiszem a primary dealer, tehát az elsőleges forgalmazói rendszer, és egy ilyen nagyon felfokozott, ilyen pozitív, előremutató, ilyen izgalmi állapot volt akkor, hogy fog kialakulni ez a piac, és pont akkor volt egy gyakornok. Na, hogy indult ott az egész sztorit? Úgy indult, hogy én szakkollégista voltam, az EVK szakkollégiumnak voltam a tagja, és ott azért az volt általában a szokás, hogy mindenki dolgozott az egyetem mellett, és én is dolgoztam az egyetem mellett. Előtte amúgy broker cégnél elemzői asszisztensként,
és az a brokercég, ahol én dolgoztam, az ott menedzsmentváltás volt, és akkor így jött az, hogy az AKK-ban, az akkori AKK-ban lett egy lehetőség. 4-en mentünk, pontosabban 3-an mentünk oda, 3 szakkollégista, és a feladatunk az volt, hogy építsünk egy államadósság adatbázist, ami gyakorlatilag azt jelentette, hogy a papíron lévő adatokat begépelni. Ezt az adatbázist nem Excelben, hanem Access-ben, Microsoft Access-ben csináltuk meg, és akkor utána erre tudott ráépülni egy tervezési rendszer, és például a hozamgörbe becslés, amit én csináltam. Amúgy a többiek pedig építették az adatbázist. Egyébként ennek az adatbázisnak éppen ez alatt, az elmúlt 5,5 év alatt bontottuk le a maradványait, és tereltük át egy ennél jóval szofisztikáltabb koncepcióba, de ez volt ez a sztori. Egyébként az AKK is az a hely, ahol is jó sokáig dolgoznak az emberek, mert szeretnek ott dolgozni. Volt olyan kollégád, most nem is a nevek lényegesek, akikkel akkor is együtt dolgoztál, és aztán 2019 után? Igen, tehát vannak olyan kollégák, akik akkor is ott voltak, és még most is itt vannak, vagy itt voltak még az 5,5 évnek a nagy részében. Na most az az érdekes, hogy te nem maradtál ott, hanem mégis elindultál a piacon, Igen. Aminek azért van jelentősége, mert 2019-re, most kicsit előrugod, aztán visszamegyünk, az volt a te AKK-s vezérigazgatói érkezésednek a fő üzenete a piac fele, és erre határozottan emlékszem, hogy az AKK piacról igazolt embert, és ennek a piaci szereplők szempontjából mindig van egy nagyon pozitív konnotációja. Tehát, hogy azért, ha valaki az államigazgatásban dolgozik, akkor is a piaci szereplők szeretik azt, hogy valaki olyan van, aki érti a piacot, a versenyt, a versenyszférát, és hogy ennek nagyon pozitív volt a jelentőség akkor is. De hogy nem szippantott be téged akkor az AKK, hanem tettél egy jó hosszú, és egyébként mondhatjuk azt, hogy szerencsés piaci kanyart, amin aztán így menjünk is végig. Jó. Tehát az AKK az egy projektmunka volt, ugye ennek volt egy eleje, meg volt egy vége, egyébként akkor ez egy prezentációval zárult, amikor fölépült az adatbázis, létrejött ez a kapcsolat a tervezési funkcióval, és gyakorlatilag a hozamgörbe becslés is bekerült. Ugye nyilván azzal tudtuk előre jelezni a jövőbeli kamatkiadásokat, ami egy fontos szempont volt, és ma is az. És ez lezárult, tehát ennek vége lett, és akkor én 1 évet eltöltöttem egy másik broker cégnél, csak ugye ez 98 nyara, ami ugye az orosz válság, tehát hogy alapvetően ez egy ilyen érdekes szituáció volt, és akkor én onnan mentem a Citi Treasury-jébe, ahol alapvetően, ami az én dolgom volt, eredetileg ez egy termékfejlesztési feladat volt, aztán utána, ahogy alapvetően a termékfejlesztés az a magyar forintban denominált derivatív ügyleteknek a piacának a kialakítása volt, vagy lett igazándiból. Az eredetileg nem lehetett ezt tudni, de aztán így alakult. Tehát megcsináltuk a forint kamatszwap könyvet, a kereskedő kollégákkal megcsináltuk a cross currency swap könyvet, csak akkor csináltunk néhány ilyen tranzakciót magyar szereplőkkel, akár magyar cégekkel, vagy lányvállalatokkal, vagy például multicégekkel külföldön, akiknek itt volt tevékenysége. Tehát ez egy ilyen néhány éves folyamat volt, szorosan együttműködve a trading desk-kel, és akkor voltak változások a Citiben, és akkor megkaptam a sales-t, aztán utána pedig megkaptam a Citynek még mindig van egy olyan koncepciója, hogy az úgynevezett non-presence countries, ami gyakorlatilag budapesti székhellyel foglalkoztak a Balkán egyes országaival, főleg ilyen gyakorlatilag suitcase banking logikával, hogy néhány strukturáltabb ügyletet megpróbáltunk összehozni. És akkor nekem volt szerencsém egy pár ilyen ügyletben részt venni, főleg Horvátországban, meg Bulgáriában, és akkor ezen keresztül kialakult egy ilyen magyarországi sales és régiós ilyen structured origination jellegű tevékenységem. És ennek ugye 2006-ban volt a váltás, ugye éppen akkor 2006-ban együtt dolgozott a Deutsche meg a Citi egy tranzakción Magyarországon, és éppen akkor a Deutsche-nál volt itt Magyarországon egy változás, és ők kerestek egy olyan embert, aki ilyen derivatív termék mindsettel rendelkezik, lehet ilyen szépen megfogalmazni ezt, és akkor én átmentem a Deutsche-hoz, de a Deutsche az azt is adta, hogy
hogy ez a pozíció, ez a Global Markets tevékenység, ez járt egy vezérigazgató helyettesi titulussal is. És akkor én gyakorlatilag vezérigazgató helyettesnek, meg ilyen gyakorlatilag struktúrált termékoriginátornak mentem, és gyakorlatilag onnan kezdődött a Deutsche karrier. Erről tudunk részletesen is beszélni, ez érdekes. Azt szeretném csak megragadni a szakmai életutat szempontjából, hogy akkor igazából a Deutsche-nél is az már pozitív volt, hogy te a Citiben, te már akkor is külföldi piacokkal is foglalkoztál, tehát volt egy külföldi rálátásod, aminek nagyon nagy jelentősége van, mert gondolom a Deutsche-nél is ezt tetszett, aztán nyilván a közös projekten látták, hogy neked van egy ilyen kitekintésed. Na és akkor a Deutsche-nél 13 évet dolgoztál, szerintem az egy nagyon izgalmas időszak lehetett. Ugye itt a Felkomban is mondtunk, hogy elmondtam, hogy ugye alá tartozott Közép-Kelet-Európa, Közel-Kelet, a végén már, igen. Végén, és Afrika. Igen. Egész pontosan itt mivel foglalkoztál, és milyen időszak volt, mert így visszaemlékezve, meg a Deutsche Bank szerepe abban az időben, szóval, hogy az így érdekes lehet. Nagyon sok, tehát ugye ez a 13 év a DB-nél, ennek van mondjuk 3 nagyon éles szakasza, és ezt érdemes erről beszélni. Egyébként csak így az elején, hogy ez úgy nagyjából így képbe kerüljenek a nézők. Ugye én most kiszámoltam éppen emiatt a beszélgetés miatt, hogy az biztos, hogy legalább 100 milliárd dollárnyi tranzakcióba vettem részt. De nem úgy, hogy láttam, hanem úgy, hogy effektíve elolvastam a dokumentációt, én találtam ki, együtt találtuk ki londoni vagy frankfurti kollégákkal, és ez gyakorlatilag egy nagyon-nagyon széles spektrum, a kötvénykibocsátásoktól kezdve a hitelnyújtásokon át, a cross-currency derivatívokon, vagy akár részvényfinanszírozáson, részvényopció, tömegáru tranzakciók, mondjuk finomítói marginhoz kötött fedezetű ügylet, CO2 kvótával kapcsolatos értékesítés, például nem teljesítő hitelek vásárlása, leverage finance akvizíciókhoz. Tehát, hogy nagyon-nagyon széles volt a spektrum, mert a Deutsche-nek az volt a modellje, hogy ilyen kvázi egy viszonylag képzett ember sokféle terméket tudjon árulni. Tehát, hogy nekünk nem kell, tehát mi föl voltunk készítve erre, nem kellett az, hogy berepüljenek mondjuk Frankfurtból vagy Londonból ide a kollégák az első néhány beszélgetés, aztán persze, amikor már tranzakció volt, akkor kellett a strukturáló ember, kellett a jogász, kellett a trader, de ez egy ilyen úgynevezett originate to distribute modell volt, ami azt jelentette, hogy nem ragadtunk benne a pozíciókba, hanem megvettük kvázi az ügyféltől a kockázatot, és akkor szépen szétszedtük és eladtuk. De ez a 3 szakasz, amiről beszéltem, ugye a 2008 előtti világ, ami alapvetően igen, tehát a régiós tapasztalat, de amúgy a derivatív gondolkodás volt az, ami tetszett itt a régiós kollégáknak, mert a Deutsche-nek a régiós modellje akkor az inkább egy ilyen financing alapú, tehát finanszírozás alapú modell volt, kevésbé kamat, meg árfolyam kockázat logika. És nekem egyébként az első tranzakcióm az egy ilyen volt 2007-ben, de aztán ugye jött a válság, és a válságnál meg azért nyilván, aki tisztában van, hogy akkor mi történt, hogy a Deutsche azért egy nagyon nagy szereplője volt a magyar forint opciós piacnak, a counterpartik azok bankok voltak, és ezek nem jól sültek el. Ugye az egész Kelet-Európa, meg egész magyar bankrendszer, meg az ügyfelek is ugye a forint mellett spekuláltak idézőjelbe, és ugye 2008-ban ez nem annyira jött be, és ezeknek a trédeknek a másik oldalán meg általában nagy nemzetközi bankok voltak, például a DB, akinek nagyon nagy volt a market share. És ugye én azzal töltöttem 2008-nak a végét, hogy ezeknek a pozícióknak a kitakarításával, meg néhány esetben ügyfeleknek a finanszírozásával ebben az időszakban megpróbálni gyakorlatilag megtartani ezt normális keretek között, ezt a helyzetet. Mert ugye itt azért óriási veszteségek voltak, és óriási követelések voltak a counterpartik felé margin call-ok formájában például. Ez nagyjából 9 elejére lezárult ez az egész szakasz, és akkor utána jött az az időszak, ami durván 2014-ig tartott, ami szerintem egyébként az egyik legjobb időszak volt a DB-nek az életében, meg az enyémben is egyébként, mert itt ugye a DB, mivel nem kellett neki állami pénzhez nyúlnia, vagy nem kellett, hogy az államtól kérjen pénzt ugye Németországba,
Ezért ő gyakorlatilag 2009 elejétől kész volt arra, hogy finanszírozzon, meg kész volt arra, hogy csináljon tranzakciókat, és iszonyat mennyiségű tranzakciót csináltunk a régióban. Főleg finanszírozást, és akkor ehhez kötődően mondjuk cross-currency swapokat. És a finanszírozás az főleg kötvény volt, de amúgy volt hitelfinanszírozás is, meg volt adott esetben equity finanszírozás is egy-két helyen, és akkor ez egy nagyon sikeres időszak volt, és akkor az én karrierem az úgy indult, hogy akkor azt adtak más régiókat. Tehát először megkaptam egész Közép-Európát, ez ilyen 2008 vége, 2009 eleje, aztán ehhez hozzárakták Izraelt, és akkor utána hozzárakták a CEMEA-t, tehát ugye azt, amit mondtál, ez a nagyobb régió, annak a kötvénybizniszét, majd aztán már a teljes sales meg az origination-t ugye 2018-ra, de aztán 15 elején jött a törés, amikor volt a menedzsmentváltás a bankban, és az már egy nehezebb időszak volt. Akkor ugye ez egy csomó leépítéssel járt, nekem egy sokkal nagyobb menedzsment funkcióm lett, meg feladatom, amiben beletartoztak sajnos ezek a kellemetlen feladatok, hogy le kell építeni csapatokat, és akkor már kevesebbet tudtam foglalkozni tranzakciókkal, és inkább management, és egy csomó compliance, meg egy csomó ilyen úgynevezett regulatory feladat, ami nekem, aki alapvetően tranzakciókkal szeretett foglalkozni, azért ez nem volt annyira könnyű feladat. Igen, mi abban az időszakban annyit láttunk, hogy az összes nagy eurós, meg devizás magyar állampapír kibocsátásban mindig ti voltatok a főszervező. Azt azért határozottan emlékszem, és akkor attól függ, hogy hogyan volt a konzorciumot, akkor voltak benne mások is. Tehát ez az az időszak, amire azt mondtad, hogy neked az nagyon szeretted. Ez volt a legjobb, igen. Tehát, hogy itt gyakorlatilag nekünk az volt a modellünk akkor, hogy senior, tehát hogy senior emberek, ugye akkor én már a magyar egységnek voltam a vezetője, akkor már ügyvezetőigazgatóként egy régiós feladatom volt, és gyakorlatilag volt egy business, tehát hogy volt egy névjegykártya, amivel oda tudtam menni, hogy akkor itt van súly, vagy nem tudom, tehát jelentőség ennek, plusz én tudtam a termékeket. És mert tudtam a termékeket, ezért viszonylag könnyen ki tudtam találni, hogy hol van a megoldandó probléma. Ugye ez egy ilyen probléma megoldó jellegű tevékenység volt. Tehát ugye akkor voltak nagyon érdekes, meg összetett, meg profitábilis tranzakciók, amikor megértettük az ügyfeleknek a problémáit, és azt tudtuk kezelni. Tehát például mondjuk a nagy kötvénykibocsátásoknál volt olyan ország itt a régióban, aki eurozónás országként soha életében nem csinált dollárkötvényt, de ugye az európai kreditválság idején nem tudott euróban már kibocsátani, és akkor jött az, hogy jó, de akkor csináljunk dollárt, hozzuk be az emerging market befektetőket, és akkor ugye ő mondta, jó, de hát mit kezdek a dollárra? Hát akkor tudunk egy cross-currency swapot csinálni. Tehát, hogy így ment ez az egész így végig, és nagyon sok ilyen helyzet volt, amiből nagyon érdekes tranzakciók születtek. És ebből az időszakban teljesen látszik, hogy ugye itt nektek a konkrét országok voltak az ügyfeleitek, igen. És mikor kezdtél azon gondolkodni, vagy legalábbis a gondolattal játszani, hogy lehet olyan helyzet, amikor te mondjuk átülnél a másik oldalra. Uh-huh. Hát alapvetően nekem mindig volt egy ilyen szándékom, hogy egy későbbi ponton a karrieremnek, amikor már nem feltétlenül arról szól a dolog, hogy pénzt kéne keresni, hogy adjunk valamennyit vissza. Ugye alapvetően Magyarországon én, amikor egyetemista voltam, ingyenes oktatás volt, tehát hogy itt valamilyen szinten ahhoz, hogy nekem ennyire működött ez a pénzügyi karrier, ahhoz hozzájárult az, hogy az egyetemen nagyon jó volt a pénzügyi oktatás, az nem kellett semmennyit fizetni, tehát hogy mindenképpen volt az, hogy ebbe vissza kéne valahogy adni. És ez benne volt, meg amúgy is, ugye az angol száz világban, ahol nekem főleg ugye az ismerősök, meg a kollégák, meg a barátaim mozogtak, vagy mozognak, ott ez nem egy atipikus dolog, hogy átjáráson. Nyilván szabályozott keretek között kell ennek az átjárásnak lennie, de hogy volt egy ilyen szándékom, és én viszonylag ugye főleg állami ügyfelek voltak, akikkel dolgoztunk, meg szubszoverén, de egyébként voltak bankok is, meg voltak nagy cégek is. Ugye azért volt nehezebb a nagy cégekkel, mert a Deutsche az nem volt egy ilyen nagy hitelező, aki a hitelen keresztül kapott megbízásokat, hanem alapvetően nekünk azért kellett észnél lenni, meg ötletekkel jönni, hogy abból tranzakciók legyenek.
De az biztos, hogy az állami szektort ismertem a legjobban. A számviteli részét, ez költségvetési számvitelt, adózás, költségvetések hogyan születnek, hogy rakják össze, mire figyelnek a hitelminősítők, mire figyelnek a befektetők, tehát hogy ez egy természetes fejlődés vagy folyamat volt. Azt közben eszembe jutott, hogy a Deutsche Bankos dolgaidat azt Budapestről intézted végig? Igen, ez érdekes volt. Ugye igen, de amúgy Londonba kellett volna lenni ennek, csak sok minden történt. Ugye először az történt, hogy 2007-ben a DB vezérigazgató ugye elment, és akkor kellett egy új ember, és akkor nyilván engem választottak, mert én voltam a idézőjelben színyorabb itt a budapesti irodába. Tehát ott akkor ez már volt egy ilyen kvázi helyhez kötés. Aztán jött a 2008, ahol itt kellett lenni. És sokkal egyszerűbb volt itt lenni, mint mondjuk Londonba, mert hogy nem csak Magyarországon voltak ilyen feladatok, hanem voltak Varsóban is, meg voltak ott máshol az ilyen kitettségekkel kapcsolatos dolgok, vagy akár új finanszírozásokkal. És ezért itt jó volt, hogyha közel vagy. Aztán jött egy időszak, amikor ugye tehát a tovább lépés, meg a promóciónak a következő lépés, például a CIMIA, ez a nagyobb régiónban, ugye nem csak EU-s országok vannak, az elvileg egy londoni széket kért, vagy követelt, de aztán jött a Brexit. Igen, és akkor megint itt lehetett maradni. Tehát, hogy akkor itt lehetett maradni, és ugye ez azért, tehát, hogy ez nem feltétlenül természetes, hogy így alakult, de hogy pont akkor voltak ilyen döntési pontok, amikor meg itt kellett, hogy legyek valamilyen formában. Úgyhogy igen. Tehát nagy részben igen, de amúgy egyébként havonta legalább 5 napot kint voltam. És ezek a nagy tranzakciók a különböző régiós országokban, ezek hogy néznek ki? Tehát legalább egy pontján a folyamatnak személyesen is érdemes elmenni abba az országba? Nem csak egy pontján. Tehát akkor ezek nem csak ott az irodában születnek meg, hanem akkor te jártad a Közép-Keletet, Afrikát. Hát Afrikát kevésbé, mert az már a végén az a legvége volt. Tehát ugye nekem alapvetően ez a core, az Közép-Európa. Horvátország, Szlovénia, Szerbia, Románia, Bulgária, Csehország, lengyelek, Baltikum, tehát hogy ez volt, néha Bécs, ugye mert egy csomó helyi szereplőnek van Bécsbe anyacége, vagy valamilyen kötődése. Ugye ez volt a core, és akkor utána, amikor jött az Izrael, akkor Izraelben jártam. Tehát úgy kellett elképzelni, hogy mit volt egy hónapom, az egy hónapban mondjuk 20-21 üzleti nap, legalább 5 nap az London, ezért 1-2 napot Frankfurtba illett. Nekem egyébként amúgy értek németül, nekem jó volt a Frankfurttal a nexusom, és a frankfurtiak amúgy nagyon sokat segítettek, főleg ilyen a régiós szinten ilyen állami kapcsolatok tekintetében. És egyébként aztán egy másik 5-6 napot azt ügyfelekkel az úton, és a maradék, mondjuk 10 nap, az meg itthon. Tehát, hogy nagyjából így kell elképzelni fiatalok is nézik a műsort, és azzal kapcsolatban fontos az a kérdés, hogy a frankfurti office-ban ott te németül beszéltél, vagy mi a hivatalos nyelv? Angolul. És egyébként az jelentett előnyt, hogy te tudsz németül? Hát ha nem mondtam meg, hogy tudok, akkor igen. Aha. Ha megmondtam, akkor meg tehát angolul kellett. Tehát egyébként egy Deutsche Banknál, ha Frankfurtban is van, az mindenki angolul beszél. Abszolút. Mik voltak azok a közel-keleti országok, ahova járnod kellett tranzakciók úgy miatt? volt, hogy tehát Izrael az aktív volt nagyon, tehát oda abszolút. Ott inkább ilyen menedzsment, meg kvázi ilyen tehát Izraelben nagyon fiatal volt a csapat, amikor átvettem, és végül is az volt a feladat, hogy építsük ki egy viszonylag diversifikált bizniszt, van eszközoldali, meg van forrásoldali művelet, tehát ott ugye volt azért jelentős mennyiségű megtakarítás, amit diversifikálni akartak, főleg nyugdíjalapok, meg bankok, biztosítók Izraelben, de ugyanúgy a finanszírozási oldal is. És ott mondjuk volt egy nagy gázmező finanszírozás, ez a Tamar nevű gázmező, abban vettem részt, meg
meg jó pár ilyen alapvetően ilyen derivatív alapú ügyletben, fedezetű ügyletben ottani ügyfelekkel, de ott volt egy csapat. Tehát igazából én nekik segítettem kvázi, úgyhogy a menedzserük voltam. Aztán utána ennek ez 11-be kezdődött, és 14 végén, amikor ugye tovább léptem a régiós, tehát nagyobb lett a régió, akkor ugye a közvetlen kontroll az lazább lett, de én mindig tartom egyébként ott a kapcsolatot. Aztán utána ugye én 18-tól kaptam meg a nagy régiót, tehát ez már nagyon a végén volt a dolognak, akkor voltam Szaúd-Arábiában, voltam Emírségekben. És hogy jött a 19-ben a felkérés? Váratlan volt? Hát ugye magyarán is az ügyfelek közé tartozott, nekem Mr. úrral van egy ennél régebbi kapcsolat, alapvetően ilyen kvázi, tehát a piaci információkat, tehát ő mindig megpróbálja megérteni a piacot, és ezzel kapcsolatban kialakult egy, hát ilyen 2010 környékén egy kapcsolat. Nekem ugye alapvetően a bankban akkor jött el az idő, amikor annyi menedzsment feladat volt, hogy már nem feltétlenül élveztem, és kevés tranzakció, tehát akkor mit tudom én, úgy kell elképzelni, hogy abban a jó időszakban a 9-15, akkor mondjuk mit tudom én, 5-6 tranzakciót csináltam egy évbe, és itt gyakorlatilag egyet egy évbe, ami én nem is éreztem túl jól magam ettől, hogy mások keresik a pénzt, nem pedig én, vagy limitáltan én, mert hogy az egy tranzakció 18-ban is, meg 19-ben is volt. Akkor ott volt egy váltás az AKK-ban, és akkor a miniszter úr valahogy ezt megérezte, vagy nem tudom, és akkor így jött. És április környékén kért föl 19-ben, és én szeptember 1-én kezdtem. Igen. Na most megérkeztünk 19 nyarára körülbelül, és akkor idézzük fel, hogy mi volt akkor Magyarországon a hangulat, hogy néztünk ki, mert ezt a kis feladatot itt a kollégákkal is megcsináltuk. Én a következőkre emlékszem, de aztán majd pontosíts. Tehát, hogy ugye egy ilyen utolsó békévnek lehet nevezni, legalábbis ebből a szempontból. A GDP abban az évben 5% körül növekedett, tehát az volt az a híres magas nyomású gazdaságnak az egyik utolsó ilyen igazán sikeres magas GDP-ben manifestálódó éve. A kamatok azok ilyen 1% körül voltak, infláció 3-4% körül, kórinfláció 2,5 körül, ha jól emlékszem, az euróforint 3,30 körül, és tulajdonképpen innen nézve, visszatekintve, amikor megkaptad ezt a felkérést, akkor úgy nézett ki, hogy neked egy ilyen nagyon sima pár év várhat rád, amikor persze ezt az összes tudást, amit az ezelőtti 15-20 évben összeraktál, szépen tudod kamatkoztatni, és egy ilyen könnyű, kellemes időszak jön, és aztán nem így alakult, sőt, hát igazándiból, ami utána jött, az szerintem egészen elképesztő, amit te le kellett menedzselni, de akkor csapjunk bele, hogy te hogy láttad, hogy te is így élted meg. Ez nyilván az adatok azok nagyjából így, tehát hogy a hosszú állampapír az 2% volt, ugye erre jött rá a MÁ plusz a maga kis 4,95-ös egységes hozammutatójával, még ugye az én érkezésem előtt 19 június elején. De a nemzetközi is, tehát hogy mit amerikai 10 éves, az 1,5% volt, az euró-dollár 1,10, német állam 10 éves állampapír mínusz 0,85. Ugye, amit itt mondtál, ugye, ami más volt, meg hogy magas nyomású vagy nem, tehát hogy ugye az egy dezinflációs időszak volt negatív reálkamatokkal. És ugye ez egy olyan helyzet volt, ahol mindenki úgy volt ezzel, én is, hogy ez túl szép, hogy igaz legyen. Tehát én semmiképpen nem úgy kezdtem ezt az egészet, hogy de jó, lazulunk, hanem én láttam minden a kockázatot láttam. Én nyilván, tehát abból fakadóan, hogy 2008 azért az egy elég komoly edzőpálya volt. Azután, hogy ugye a City az egy ilyen nagyon risk management fókuszú tréning volt. Tehát az, ahogy ott megtanultuk a szakmát, az egy ilyen kockázatkezelői vénával lettünk megáldva. Egyébként ezért is, most ezt így el tudom mondani, hogy egyetlen egy tranzakciót, amit én csináltam, az egyikből se lett baj. Egyikből se.
volt olyan tranzakció, amit hogyha megcsináltunk volna, akkor baj lett volna, de nem csináltuk meg, és nem. Tehát, hogy gyakorlatilag amikor bejöttem, akkor én a kockátokat láttam például. Tehát például az egyik kockát, amit láttunk, az a MÁ Plusz kapcsán felhalmozódó Lombard hitelállomány. Ugye szeptember 1-én kezdtem, október 4-én az MNB-vel közösen gyakorlatilag kvázi megtiltottuk a Lombardot. Ugye, emlékszem. Igen. Tehát ugye az egy érdekes dolog volt. Tehát egyébként nagyon érdekes volt, hogy nem foglalkoztam, nem is nagyon lehetett állampapír befektetésem Deutsche-ként, mert ugye nekem ügyfelem volt az állam, és azt úgy tekintette még egyébként a lakosság állampapírt és a banki compliance, hogy ott van valamifajta potenciális benfentes információ, és ezzel nem engedték, hogy állampapír legyen. És amikor elkezdtem állampapírt gondolkodni, hogy ugye abban legyen a megtakarításnak egy része, legalább a forintos része, akkor ugye ez akkor volt, amikor már Gardening Leave-en voltam a nyáron. És akkor néztem, hogy mi van, tehát hogy 4,95-ös MÁ Plusz, és emberek ilyen, nem tudom, jó pár szoros tőkeáttétellel, egyébként amúgy 2%-os buboron, vagy valami ilyesmi finanszírozva, gyakorlatilag ez egy free money. Pontosan, ezt mi a másik oldalról láttuk. Nyilván. Tehát, hogy free money, tehát, hogy ez ilyen nincs. Tehát, hogy olyan, hogy ingyen ebéd olyan nem létezhet, vagy legalábbis hosszú távon nem. És akkor ezt így én nem egészen értettem, és így kérdezgettem így embereket itt-ott, hogy akkor ez mit szól? Hát oké, hát ez van így, meg szokott, meg, de mondom, srácok, és mi van, hogyha ez fölfut? Meg hát ez a MÁ Plusz, ez visszaváltható. Mi van, hogyha visszaváltják? És mondjuk ez egy óriási állomány. És ugye szerencsére, ugye a Marci, a Nagy Marcek ugye akkor MNB alelnök volt, ő ugyanígy látta ezt szeptemberre, és akkor vele kvázi így együttműködésben ezt leállítottuk október elején. És milyen jó, hogy ez sikerült, mert ugye gyakorlatilag ez az egész történet, hogyha a Covid-ba belefut, és mondjuk akkor mit tudom, volt ilyen majdnem 300 milliárdos állomány, de exponenciálisan nőtt. Tehát, hogyha ez tovább nőtt volna ez az állomány, akkor a Covid idején ott azonnal esedékes lett volna egy leveraged lakossági állampapír pozíció, ami mivel ugye nyilván a Covid előtti számok, meg a likviditási tartalékok, meg minden, az teljesen más logikával lett kiszámolva, azért ott az okozhatott volna kihívásokat, de hát nem okozott, mert ugye leállítottuk. Igen, ez egyébként nagyon érdekes, mert azt is fölidéztem itt pár korábbi kollégával, hogy még ezelőtt a kör előtt, tehát amikor ugye a prémium magyar állampapírokban alakult ki ez a nagy tőkeáttételes pozíció bizonyos ügyfeleknél, teljesen tényleg le lehetett ezt arbitrálni. Azelőtt, amikor a lakossági papírok kijöttek 16-17 körül, akkor a tájékoztatóban a legelső alkalommal még volt egy olyan, nem tudjuk, hogy direkt vagy véletlenül egy olyan szabályozás, hogy az elsődleges forgalomban csak a lakosság vehetett, de a másodlagos forgalomban viszont megvehették az intézményi befektetők. És lehet, hogy a jogalkotónak az volt a szándéka, hogy a nem magánszemély, jogi személyek, tehát mondjuk KFT-k vagy alapítványok is, de igazából úgy fogalmazott a törvény vagy a szabályozás, hogy a klasszikus, az intézményi befektetőt is másodpiacon megvették, és az volt, ez gyorsan lezárult a dolog, de akkor is volt egy olyan lehetőség, hogy igazándiból szintén egy csomó hiteles tőke áttételes pozíciót vehettél fel magánszemélyként, megvártad, amíg egy kicsit megy az ára, és az intézményeknek pedig teljesen egy más árazás miatt nekik 6-7%-kal drágábban is megérte megvenni, mert még mindig jobban jártak, mint az Akta és DK hozamot lehetett elérni, vagy az Akta és egy évre tekintő, és ott is lehetett egyébként egy 6-7%-os nyerőt tulajdonképpen beírni, de mondjuk ez gyorsan kiderült, hogy és ez jóval előtted volt még, tehát nem is tudom, hogy annó te ezt megkérdezted, hogy ez miért volt, hogy alakult így, hát ez bezárult ez a kör gyorsan, szóval azt akarom mondani, hogy nagyon érdekes mindig a piaci szereplők és az államnak az instrumentum, az állam által egyébként a lakosság számára kialakított instrumentumok között, hogyha valami nem teljesen úgy van megírva, vagy végig gondolva, akkor a raffinált piaci szereplők azon nyomban ezt ki tudják használni. És ez teljesen rendben is van. Tehát, hogy abszolút. Tehát, hogy ez teljesen rendben van, a piac az a piac. Tehát, hogyha a piac az okosabb, mint
mint mondjuk egyik piaci szereplő, akkor ott létre fog jönni egy tranzakció így vagy úgy. Tehát ugye erre figyelni kell. Tehát én ahogy erre tekintettem, az ilyen alapvetően, tehát volt egy elvi alapja mindennek. Tehát hogy persze nyilván tök fontos a gyakorlat, de hogy kellenek alapelvek. És ugye a lakossági állampapíroknál az van, hogy ott a piac fölött fizet. Akkor aztán bőven, hogy akkor ugye durvá 3% per annummal. Most is valami. Az elején volt ilyen plusz, ilyen hát volt 5 meg 6%. Hát én most nagyon, igen, amióta te jöttél. Én tényleg csak az én időmet igen, nézem. te időszakodban már ez ilyen ez ilyen 3 körül volt, 3 körül volt ugye a MÁ+ indulással, de hogy ilyen esetben, hogyha van egy ilyen, ráadásul úgy, hogy gyakorlatilag árfolyamkockázata nem igen van a befektetőnek, mert ugye a MÁ+-nál volt a 100%-os visszavált hatóság, meg ugye az árjegyzésben az a ugye árugalmatlan árjegyzés, ami van most is, akkor olyan nincsen, hogy ez az ingyen ebéd, ez akkor a célpiacon kívül másoknak is rendelkezésre álljon. Úgyhogy ezért gyakorlatilag a másik dolog, amit úgy gyorsan ott akkor csináltunk 19-ben, az az, hogy a bankoktól minden saját számlás állampapírt visszavettünk. Akkor ugye ez ilyen 1000 milliárd fölötti tétel volt, régi papírok, újak, és akkor ezt itt szépen megvettük. Ugye akkor tele volt likviditással az LKK, mert akkor az EU pénzek jöttek, és az EU pénzekből meg egyébként a jó menő finanszírozásból tudtuk biztosítani azt a forrást, amiből ezeket a portfóliókat kitakarítottuk. És gyakorlatilag 19 végre 20 elejére ez az 1000 milliárd fölötti saját számlás állománya az intézményeknek, az majdnem teljesen megszűnt. Ugye ez hozzásegített ahhoz, hogy de a lakosságiról tudtunk úgy beszélni, hogy ez egy izolált piac. És aztán utána persze volt egy csomó minden, ami még bejött a képbe, ami ezt tovább izolálta, az, hogy gyakorlatilag ismertetőbe raktuk be, hogy nem lehet leverage, nem is tudja elzálogosítani, még derivatív ügylet mögé se tudja berakni, akkor az, hogy gyakorlatilag ilyen prudenciális feladatai vannak az értékesítőknek letesztelni, hogy van-e mondjuk adott esetben forint bevétele mondjuk egy külföldinek, aki meg akarja venni a hazai papírt, vagy devizás bevétele egy belföldinek, aki meg akarja venni a devizás papírt. Tehát, hogy ilyenek, és akkor ugye ez az értékesítési korlátokba, ami egy későbbi történet csúcsosodott, amikor azt mondtuk, hogy egy bizonyos papírból max ennyit lehet venni. És gyakorlatilag így most már azt tudjuk mondani, hogy a lakossági az egy külön piac, tehát igazából átjárás nagyon nincsen, ott mi direkt szólítjuk meg a lakosságot, és direkt van ezért fizetve valamennyi prémium ezeknek a befektetőknek, és akkor így ez egy tisztább kép, mint az a kép, ami korábban volt, hogy igazából ez egy arbitrálható tevékenység volt. Igen, meg hát ugye tényleg az is, amit te is mondtál, az is egy nagyon jellemző trend volt, hogy a kereskedelmi bankok nagyon szívesen visszaváltogatták ezt az ügyfeleiktől, és utána könyvben tartották lehetőleg az idők végezetéig, és ugye akkor volt az, amit te mondtál, hogy egy brutális állomány volt náluk, aminek nyilván semmi értelme nem volt, hiszen ez nem nekik lett kitalálva. De valóban egyébként ezt az időszakot én ugye a Concord értékpapír Treasury vezetőjeként éltem meg, és például tudom, hogy annak nagyon nem örültünk, hogy mondjuk ezeket a lakossági papírokat nem lehetett berakni mondjuk határidős ügyletek fedezeteként, mert az nagyon jó. Szóval, de hát mindig értettük, hogy mi miért van, csak ettől függetlenül nyilván nem örültünk mi sem meg az ügyfelek, de azt lehetett látni, hogy ez így nem jó, de hát nyilván mi történt, hogy ameddig lehetett, addig ezt nyilván kihasználtuk. Na, és akkor ugye kicsit kronológiailag nézve, jött a Covid 2020 környékén, de szerintem igazából államadósság kezelési szempontból nem is 2020-ban kezdődtek a nagyobb nehézségek, hanem ilyen 21 és aztán 22. De 20-ban volt egy nagy, ugye, amit meg kell Mit felejtettem? Hát a devizát. Tehát ugye a 2020 áprilisi hosszú idő után az első mérvadó deviza kibocsátás. Tényleg, igen. Ugye, tehát ez megint érdekes, hogy ez miért kellett. És ugye az azért kellett, mert benne vagyunk a Covid-ba. Ugye a finanszírozásnak a jelentős része az gyakorlatilag forint alapú. Ennek a fele az mondjuk lakosság, tehát az értékesítésnek a fele lakosság, de a lakosság az lockdownban van, úgyhogy nem igen tud besétálni. Akkor még nem volt ilyen nagy, volt webkincstár, mobilkincstár, de nem volt ennyire fölfejlesztve, meg ennyire robosztus, mint amilyen most. Tehát nem tud bejönni a vevő
Ugye akkor még a kincstár 1/3 volt az értékesítésből, a bankoknak 2/3, a kincstárnál volt ilyen 50% alatt kicsivel 40% körül digitális értékesítési arány, a bankoknál 10%. Tehát, hogy az nem volt egy megnyugtató történet. Az intézményi piacon meg ugye az volt, hogy tehát ugye teljes lefagyás egy rövid ideig, aztán mindenki elindult home office-ba. Én még emlékszem, hogy volt olyan primary dealer ülésünk, ahol az egyik primary dealer azon panaszkodott, hogy nekünk, hogy nincsen 3 monitorja, csak egy. Nem, mint, hát nagyon hozzá tudtál szokni 3-4 monitorhoz. Én azt mondtam, nem, mint hogyha én tudtam volna neki nincs legalább 2 Bloomberget, halott vagy abban a szakmában. Csak hogy ugye ez azért eléggé egy mély váltás volt, egy nagyon súlyos váltás volt, és ugye ehhez hozzá kellett mindenkinek igazodni. Tehát, hogy plusz ugye a finigény megnőtt. Tehát amikor te 1-2 hét alatt annyit költöttek el, amennyi az akkori minimum cash likviditási threshold volt, nyilván nekünk több volt, ezért ebben nem lett gond, de hogy ha a minimumon tartottuk volna a likviditást, akkor elköltötték volna viszonylag gyorsan, úgyhogy nem sok kontroll volt fölöttem, mert akkor nagyon gyorsan kellett beszerezni mindenféle eszközt azért, hogy valamilyen szinten tudjanak készülni a Covid-ra, hogy tudják kezelni a Covid-ot, és akkor ugye, ahogy megnyílt a piac, ugye az volt a kérdés, hogy tudsz egy tételben nagy forrás bevonni. És csak a devizapiac az, ami erre alkalmas, csak ugye akkor nekünk nem igazán volt hozamgörbénk devizába, mert hogy nem volt sok deviza kibocsátás, tehát nem igazán lehetett tudni, hogy mondjuk 10 évben hol van igen, az volt eurós feláll. Kb. 3 ilyen reprun nagyjából. Hát volt egy nagyon hosszú reprun, a 41-es, és a rövid reprunok, az eurósok meg rövidek voltak. Igen. De nyilván akkor volt egy csomó másik dollár is, de ugye 41-es volt, ami talán a leglikvidebb volt abban az időszakban. És a dollárban volt egy curve, illikvid, de volt, euróban meg alig. És ugye nekünk ugye euróba kellett volna kimenni. Nyilván ki is mentünk, de az még egy nehéz deal volt. Tehát most nem emlékszem pontosan, ahogy milyen könyv méret volt, de az ugye egy 2 milliárd eurós tranzakció volt 2 transz, de azért az nem volt egy könnyű deal. És akkor utána jött az, amikor újra kvázi egy kicsit pozícióba kerültünk, hogy mi megcsináltuk ezt a zöld kötvény keretprogramot még hát az év elején, tehát gyakorlatilag a Covid, elkezdtünk dolgozni rajta a Covid előtt, majd aztán ugye, ahogy a Covid kicsit lecsengett, áprilisra lett kész a keretprogram, és akkor mi májusban tudtunk csinálni egy nagyon-nagyon sikeres eurózöld kötvényt, ami meg visszarakott minket így kvázi így a térképre, meg elkezdtek a befektetők is, hogy oké, tehát hogy ez valami új, ez valami érdekes, és hogy a magyarok akkor ebbe is gondolkodnak, és ezt is mint egy új trendet kvázi érték, meg foglalkoznak vele, úgyhogy utána aztán amúgy a devizák azok kvázi menetrendszerűen jöttek, mert hogy muszáj volt, hogy jöjjenek, mert hogy a finanszírozási igény az meg óriásira nőtt. Igen, itt most csináljunk egy ilyen kis államadósság finanszírozási kisokost, tehát hogy ugye nagyon sok elágazási pontot kell nektek figyelni. Például az egyik az, hogy az államadósság hány százaléka legyen devizában, és hány százalék forintban. Ez viszonylag régóta az a hüvelykúj szabály, hogy 30% lehet devizában. Volt az lejjebb is, tehát ez ugye 15 lejjebb. volt az AIN-nek 19-ben. És amikor ez egy 1 milliárdos eurós volt, ugye ez a zöld kötvény? A zöld az másfél. Másfél milliárdos. Amikor ezt kibocsátottátok, akkor még mindig 30%-on belül. Tehát akkor annyira sok volt a lakossági is, hogy még bőven azon belül lehetett. Nem, hát ugye még ilyen 15 körül voltunk, aztán eljutottunk 20 környékére, szerintem 20 végére, aztán utána inkább 25 környékére. Később egyébként a 25-öt azt, hogyha minden igaz, azt 2022-be haladtuk meg, és ugye a 23 eleje óta 30, és ez ugye most is 30% a teteje ennek a thresholdnak. Ugye azt látni kell, hogy igen, devizában volt mozgástér. Tehát, hogy annak ellenére, hogy tehát ugye az a gazdaságpolitika, ami arra fókuszált, hogy belföldi források, az megteremtette azt a mozgásteret később, hogy devizába tudjunk menni,
amikor a hazai piacnak a kapacitása az kicsi volt. És egyébként a hazai piacnak a kapacitása az nem csak azért volt kicsi, mert hogy nem tudom, a lakosság nem tudott elmenni a kincstárfiókba vagy a bankfiókba, meg az intézményi piaci szereplők nem tudták a 3 monitorjukat fölinstalálni, hanem azért, mert hogyha megnézzük, ugye GDP arányosan ilyen 5-6%-os megtakarítási ráta volt. Nyilván historikusan, nyilván a Covid idején, ez egy tök jó szám egyébként, Covid idején ez kicsit följebb ment, de ugye a nettó finanszírozási igénye a költségvetésnek az 2020 és 22, mondjuk igen, 22 között az ilyen GDP 7%. Tehát, hogy olyat nem tudsz csinálni. Ez 3 évig kb. Ezzel is mozogtunk, nem? Nagyjából igen, és most jött ez le. 23-ban már kisebb volt, 24-ben még kisebb. Több oknál fogva, de hogy egy ilyen helyzetben te nem tudod azt csinálni, hogy minden az enyém ebből, hanem mert hogy egy nem tudna minden a tiéd lenni, baromi drága lenne. Tehát ilyenkor azt kell csinálni, hogy jó, oké, akkor megcélzol egy számot, ugye mi praktikusan a lakossági intézményi piac az ilyen 2% a GDP arányos, még talán 2,5, ami ugye a teljes piacon egy ilyen, nem tudom, 1/3, max. 1/3 piaci részesedés, ennél többet nem is lehet remélni. Mert úgy, tehát amikor már nagyon úgy tűnik, hogy te neked nagyon kell az a pénz, akkor azt mondja a befektető, hogy ácsi. Igen. És ezért ugye a deviza az egy komplementer volt. Tehát nem tudott más lenni. Aztán persze nyilván, amikor a Covid idején bejött a Nemzeti Bank, és elkezdett vásárolni, meg egyébként ugye a globális jegybankok is vásároltak, akkor a devizát is könnyebb volt kibocsátani, akkor ez egy pluszvevő volt, például az MNB vásárlás, ők pluszvevők voltak, és az hozzáadott, és elvette ebből a deviza piaci gyakorlatilag igényből, ha lehet így fogalmazni, de nyilván azért ez hosszú távon nem fenntartható, már olyan szempontból, hogy muszáj visszajönni, hogy újra mozgástered legyen. Igen, a devizáról még eszembe jut, hogy egész, nem is tudom, melyik évben lehetett az, amikor egyébként a lakossági állampapíroknál is bevezettétek az eurós magyar állampapírt. Szerintem az már te időszakodban lehetett. Hát ugye ami azért elég limitáltan lehetett venni. Ugye csak az volt, hogy csak a kincstár, tehát azt nem engedtétek ki a forgalmazók körébe. Egyébként egy kis személyes történet, hogy én ezt nehezen fogadtam el, és én azt tűztem ki magam elé, hogy én azt értem, hogy ezt a bankoknak nem szabad odaadni, mert nekik van egy csomó lehetőségük, de hogy mi egy speciális lakossági forgalmazó voltunk akkor, mint Concord értékpapír, és legalább 2-szer egy ilyen egyszemélyes lobbistaként jártam akkor nálatok, hogy megpróbálok benneteket rábeszélni, hogy a nem bankoknak hadd adjuk már az ügyfeleinknek ezt, úgyse lesz az akkora. Nekünk az nagyon jó lett volna, de természetesen ebben nem mentetek bele. Mindegy, szóval zárójel bezárva. Ez most nemrég változott egyébként. De hogy az még mindig az hogy van azért, hogyha valaki az euróját lakosság ne vigye máshova, de hogy egyébként az tényleg csak tehát a kincstárnál lehet azt. Tehát ugye amikor én jöttem, akkor ez egy inflációkövető papír volt, amit egyébként aztán utána mi lefedeztünk egy kamat derivatívával, ennek az inflációs kitettségét ennek a papírnak, de aztán mi ezt megszüntettük, mert ugye a PMAP felfutásával nőtt az inflációs kitettség. Ugye azért volt, érdekes volt, hogy egyébként ez is megér egy beszélgetés, hogy az inflációs kitettség az mennyire prudáns egy állam esetében. De ugye akkor, amikor ez ilyen 19-20 környékén, ugye kicsi volt a PMAP állomány, és akkor elfért mellette szépen ez az eurós inflációs, aztán elkezdtek fölmenni az inflációs ráták is, meg a kamatok is, és mi lefedeztük ezt az eurósot. Ugye forintosat azt nem tudjuk, mert nincsen forint inflációs swap piac, de az eurós az abszolút működik, és akkor utána le is zártuk az eurósot, és lett helyett ez az EMAP. Ugye a logikája annak, hogy ez csak a kincstárban van, hogy ez azoknak a tudatos ügyfeleknek van, aki egyébként megtalálja magától. Tehát mert mindig az volt a kérdőjel, ha lehet így fogalmazni, hogy akkor rábeszélik az ügyfeleket a pénzügyi szolgáltatók arra, hogy inkább eurósat vegyenek a forintos helyett, és akkor ez adott esetben mondjuk szuboptimális, mert hogy nekünk az alapvetően belföldről forintba kellene finanszírozni magunkat. Úgyhogy alapvetően ez volt ott ezzel kapcsolatban a logika.
Most ugye már végülis van néhány bank, aki forgalmaz, meg szerintem broker cég is eurós papírt, de olyan nagy kaland nincsen vele, tehát legalábbis ami utolsó. Nem az akkor volt speciálisan, hogy érdekes lesz volna. Akkor van még egy nagy elágazási pont, hogy mennyi legyen a külföldi és a hazai arány a befektetők között, és aztán a hazain belül meg megint ez az intézmény és a lakossági, és ebben hogy alakultak a viszonyok így nagy vonalakban a hazai és a külföldi állomány között? Mert az is egy kockázat, hogy ott túl sok van külföldön. Hát ugye de facto te azt nem tudod megmondani a külföldnek, hogy akkor ne gyere, de ugye nyilván vannak eszközeid, ahogy ezt tudod kvázi kontrollálni. Ugye az egyik ilyen fő eszköz az a lakossági program. Ugye a lakossági programban bár megtételen nem tudjuk, de azért nem örülünk annak, vagy nem örülnénk neki, vagy nem örültem volna neki, hogy sok külföldi legyen. Egyébként van egy tök jó anekdotám ezzel kapcsolatban. Az volt, hogy 19. szeptemberben ülök az irodába, éppen ott ismerkedem a melyik ajtó hova vezet típusú sztorival, és akkor csörög a telefon, és akkor telefonál nekem egy jó ismerősöm, egy londoni trader, hogy akkor, hogy vagyok? Hát mondom, tök jól vagyok. Azt mondja, hogy akkor le tudnék-e jönni, mert itt áll a kincstár fiók előtt, éppen már pluszt venne. És ugye ez egy ilyen wake-up call volt, hogy hello, tehát itt azért valami nem biztos, hogy jó, és ugye ez is nyilván hozzájárult ahhoz. Persze lementem meghívtam egy teára, de hogy ezzel nincsen gond. Meg is nyitotta a számlát, de aztán nem használta, de hogy nem biztos, hogy ez egy jó dolog, hogyha mondjuk a lakosságiban bent van a külföldi. Ugye amit tudsz befolyásolni az, hogy a lakosságival kiszakítasz egy szeletet a megtakarítási piacról, ami egyébként most ilyen 20-25% közti range, és a devizát meg próbálod kontroll alatt tartani. Tehát, hogy ezzel tudod befolyásolni, egyébként 2010-ben 2/3 az adósságnak külföld által volt finanszírozva, most meg olyan 35-6-7% körül lehet, hogy egy kicsit több. Hát igen, ez ilyen sérülékenységi szempontból azért ez sokkal jobb. Igen. De akkor ez, ami most vagyunk, ez egy ilyen nemzetközi gyakorlatban is, kis országokat nézve, ez egy normális aránynak tekinthető, ugye nyilván országa válogatja, mert ugye például vannak olyan országok, például Lengyelország, ahol ez egy kicsikét talán kisebb arány, mert ott van egy befalapszektor, ami talán egy kicsikét erősebb, vagy inkább jobban a lengyel piacra fektet. Ott a Magyarországon ugye alapvetően a helyi intézményi piac az kétszereplős, a bankok, meg a külföld, ugye a befalapok bár nagyon megnőttek, de az állampapír arányuk az kicsi, ami egyébként amúgy lehet, hogy érthető, mert hiszen ott mi versenyzünk velük a lakossági termékek tekintetében, tehát mondjuk egy kötvényalap, vagy egy rövid kötvényalap, az nem biztos, hogy annyira attraktív, hogyha mondjuk már ugyanannak az ügyfélnek van P-mápja, vagy fix-mápja. Tehát, hogy ebből a szempontból értem azt, hogy a befalapok azok diverzifikálnak, meg az ügyfeleknek is ezt a diverzifikációt biztosítják, és ugye az életbiztosítók meg a nyugdíjpénztárak meg nem olyan jelentős súlyúak, mint például mondjuk Nyugat-Európában, ahol azért ők a hosszú állampapírpiacoknak a fővevői, tehát hogy vannak ilyen korlátok, ezen korlátok között kell valahogy itt kialakítani egy olyan optimumot, ami fenntartható, meg ami nem recsen meg, hogyha jön valami kis meglepetés, piaci turbulencia. Na most, ami nagyon izgalmas volt, és szerintem talán az egész 5,5 évad legnagyobb kihívása lehetett, legalábbis én kívül azt gondolom, amikor 2022-ben elindult fölfelé, nem hogy elindult, hát fölpattant, fölrohant az infláció, igen. 20% fölé, a kamatok, az alapkamat is 13-18-ra. Azt úgy nem nagyon kívánnám senkinek azt az időszakot. Azt hogy élted meg? Hát az azért is volt érdekes, mert 2 dolog történt. Egyrészt ugye volt egy nagyon-nagyon rossz nemzetközi környezet, ahol ugye gyakorlatilag egy amerikai államkötvény befektető piaci áron annyit bukott, mint egy részvénybefektető, vagy lehet, hogy többet. Tehát mondjuk, mit tudom én, a 10 éves az mondjuk esett egy 30% pontot árban, az US Treasury 10 éves, és mondjuk nem tudom, az S&P 500 is annyit nem esett, de hogy nem tudom, lehet, hogy kevesebbet, lehet, hogy az 21-2-t, nem? Valahogy igen, körülbelül. Ez teljesen értetlen, hogy egy US Treasury, egy hosszú US Treasury többet lehetett akkor bukni, mint akár S&P. Egy full részvény. Tehát, hogy ez az alaphelyzet. Ugye van egy nagyon érdekes devizapiaci mozgás, ami persze minden ilyen helyzetben a dollár az király,
és akkor amikor a dollár király, akkor az emerging market meg nagyon nem király. Tehát, és ugye ezzel párhuzamosan alakult ki az, hogy nyilván nekünk volt egy magas költségvetési hiányunk, amit ugye nem lehetett lehozni, mert az egy nagyon rossz gazdasági év volt, energiárak elszálltak, meg ugye párhuzamosan kialakult az energiaimport miatt egy brutális fizmérleg hiány. Igen, az tényleg brutális volt az pár hónapig. Szóval azt minden szinte heti szinten számolgatta mindenki. Igen, és akkor utána gyakorlatilag, tehát ami történt ebben a helyzetben, az, hogy volt egy, nem tudom, 5000 milliárd fölötti nettó finigény csak a költségvetésből fakadóan, meg volt egy durván 5000 milliárdot kitevő MÁ plusz visszaváltás. Ami pedig azért volt, mert nyilván fölmentek a kamatok, ugye a MÁ pluszban benne van ez a put opció, amit ugye az ügyfelek teljesen tudatosan visszaváltottak, és akkor ott volt az a helyzet, egy ilyen helyzetben, amikor a nettó 10 000 milliárdot kell finanszírozni, hogy akkor hogyan? Tehát, hogy mi az a döntés, amit hozol. És ugye tehát ami fontos, hogy az AKK-ban azért elég ilyen modellalapú megközelítés van, de a modellek általában nem működnek, amikor ilyen nagy ingadozások vannak a piacon, de abban biztosak voltunk, hogy a lakossági állampapír az egy fontos, továbbra is egy fontos eszköz arra, hogy megtartsuk a likviditást. Tehát ott az volt a cél a MÁ plusznál, hogy az a pénz az maradjon benne a lakossági piacon. Egyébként a végeredmény az lett, hogy ha a diszkontkincsterjegyeket is beleszámítom, akkor nagyjából nullás volt az év, tehát nem volt növekmény a lakossági állományban, de hogy nem ment nettó kipénz. Tehát azt a hiányt, azt az 5000 milliárdot, tehát a MÁ pluszt azt megfinanszírozta nagy totálba a DKI meg a PMAP, és a hiányt azt pedig finanszírozni kellett, amennyit tudtunk a forint intézményi piacról, úgy, hogy az MNB már nem vett. Tehát ez egy nagyon más helyzet volt, mert az MNB egészen 21 végéig vett, és akkor utána már nem. És aztán a deviza. De egyébként taktika, tehát ez a nagy totál meg a stratégia, a taktika az más volt, mert a taktika az volt, hogy kiket jöjjünk devizával 22. júniusban, nem csak a folyófiz miatt, hanem egyszerűen azért is, mert azt láttuk, hogy nem fogja tudni a MÁ plusz visszaváltásnak ezt az erejét, vagy azt a lendületét, amivel ez történt, fölszedni a lakosság, vagy fölfogni a lakossági kereslet, hanem muszáj volt ott likviditási többleteket képezni. De egyébként amúgy, ami még változott ebben az elmúlt időszakban, az, hogy mindig sokkal több likviditással mentünk, mint korábban. Tehát ugye nyilván az, hogyha több likviditást tartasz, az azt jelenti, hogy magasabb az álmodosság, meg magasabb a kamatkiadás, de muszáj volt több likviditással menni, mert iszonyat volatilis volt a piac, és az, hogy több likviditással mentünk, az hozzájárult ahhoz, hogy ezeket a nagy ingadozásokat tudtuk kezelni, tehát hogy végül is így. Most egy nagyon fontos dolog van, ugye az, ami aztán utána persze nyilván itt maradt velünk még 2 évig, ugye ez a PMAP-nak a magas kamatkiadása. Ugye tehát az egy értékválasztás kérdése, hogy egy ilyen válságos helyzetben te mit csinálsz. Ugye szerintem alapvetően 2 döntés van, mert igazából 3 lenne, tehát az, hogy túltolod a devizát, de a devizának a túltolása az hosszú távon nem feltétlenül szerencsés, főleg úgy, hogy a belföldi piacodon van megtakarítási potenciál. Tehát akkor 2 dolgot tud csinálni. Az egyik az, hogy az adott helyzetben egy olyan terméket hagysz, hogy megvegyen a befektető, ami akkor neki kell. Ugye akkor abban a helyzetben az infláció követő papír kellett neki. Itt a PMAP az nem egy új termék, tehát az ugye 10 plusz éves termék. Igen, az első időszakban a kutyát nem érdekelte. Kutyát nem érdekelte, pontosan volt egy állomány egyébként, ilyen 2000-valahány milliárd. Kis túlzással, igen. De hogy nyilván akkor ez egyébként nagyon érdekes módon mi indítottunk párhuzamosan, ugye újraindítottuk a bónuszt. Mondván, hogy ez egy DK és logika, tehát ugye inverse hozam görbénél, hát biztos, hogy ez tök érdekes lesz, de korán sem jött be a bónuszba a töredéke, tehát gyakorlatilag a töredéke jött be a PMAP-nak. És ugye a PMAP állomány az igazából 22. június és 23. július között duplázódott meg 3000 milliárdról mondjuk itt a 6000 fölé. De tehát ez volt az alverziót, hogy ezt csinálod.
Ugye nem volt az, hogy azt mondod, hogy hát akkor eladok majd egy egyéveset, nem tudom én, 15%-on, vagy egy 2 éveset mondjuk 10-en, mert valószínűleg nem biztos, hogy megvették volna, mert mindenki az inflációtól fél, tehát gyakorlatilag ha befektetőt akartál, akkor azt kellett mondani, hogy figyelj, itt az infláció védett termék, ez megvéd az inflációtól, amitől legjobban félsz. A másik verzió, amit ugye emerging marketek általában szoktak, tehát feltörekvő piacokon szoktunk látni, tehát Egyiptomban, korábban Romániában, stb., hogy külföldi hedge fundnak eladsz egy halom DK-jét baromi magas kamaton. Tehát az tudott volna lenni egy opció, ami persze retrospektíve lehet, hogy egy jobb opció, csak akkor azért ez úgy tűnik, hogy tehát mi van akkor, hogyha már a kamat nem olyan magas, akkor ki fogja azt nekem kiváltani azt a hedge fund 5000 milliárdot, mondjuk. Hogy fog ránézni a rating agency, a hitelminősítő, vagy akár a befektető, hogy akkor nekem hirtelen van egy rövid futamidejű adósságom, egy viszonylag megbízhatatlan befektető. Mert ugye a lakosságra azért úgy tekint, az intézményi piac is meg úgy tekint a hitelminősítő, hogy ez egy megbízható, mert hát csak állampolgár, meg itt él, meg itt takarít, meg innen van a jövedelme. Tehát ez volt a trade-off. Deviza nem jó ötlet, hedge fundoknak DK-jé nagyon nem jó ötlet, és ugye a lakosság. Tehát ugye gyakorlatilag ezt döntöttük, hogy a lakosságnak adtunk el papírt, és akkor gyakorlatilag a PMAP lett ez a papír, és ott ugye mivel, hogy a kamatformula ez a visszatekintő átlagos infláció, ami ugye simítani hivatott az inflációs ingadozásokat éven belül, ezért ez a kamat ez itt maradt egészen mostanáig. Többször felmerült ez a kérdés, nyilván ti is foglalkoztatok vele, hogy ugye ennél a prémium magyar állampapírnál pont ebben az időszakban, amikor kilőtt az infláció, és van ez a késleltetett hatás, ezért elég jól a befektetők látni fogják. Hát azért is ment fel ez az állomány, hiszen tudták, hogy ez elindul lefelé, és akkor ott lesz egy óriási kamatprémium, egy magas kamatfizetés. Ugye pont ez fut ki most. És azon nem gondolkodtatok, hogy valami olyat kibocsátani, ami valahogy így, nem tudom, 3 havonta nézett inflációra abszolút rak valamit? Gondolkodtunk rajta, tehát ugye ami ennek egy alternatívája, ez az év per év infláció 3 hónapra fizet. Igen. Tehát az utolsó év per éves adatot fizetett 3 hónapra. Ez egyébként amúgy szerintem egy potenciálisan logikus alternatíva, de 2022-ben kijönne egy új termékkel, amit még nem feltétlenül ismer. Ugye ezt a terméket ismerték. Ez a 10 plusz éve így megy a PMAP. Tehát ott abban a helyzetben azt mondani, hogy itt van, hát figyelj, ez egy év per év inflációs, egyébként 3, tehát nem voltunk abban biztosak, hogy ez működik. Ugye ezért jött ki egyébként a bónusz, mert hogy a bónusz az egy változó kamatozás, egyébként viszonylag magas kamatprémiummal, és nem kellett a bónusz. Tehát, hogy és az ugye aktuális piaci aukciós átlaghozamat fizet, 3 hónapos kamatperiódus, tehát hogy ott volt mellette egy hasonló logikával megstruktúrált termék, de mégse hozta, amit mi egyébként azt gondoltuk, hogy a bónuszból több jön be, de nem jött be belőle több, mert egyébként aki DK-t akart venni, ezt megvette a DK-t direktbe. Tehát, hogy szerintem egy ilyen helyzetben, mint 22, még egyszer, én elég kockázat-orientáltan nézem ezeket a dolgokat. Tehát én nem voltam komfortos azzal, hogy megtanítsunk, meg lemarketingeljünk egy új terméket. Plusz, ugye abban benne van az is, hogy szezonális. Tehát akkor lehet, hogy eladtunk volna baromi sok 20%-os kuponú papírt, de aztán meg majd nem adtunk volna el. Tehát, hogy ez az átlagolás, ez azért kisimít, meg ugye azért ez az átlagolás sokkal közelebb van a költségvetésnek a bevételi struktúrájához, ahol ugye gyakorlatilag az áfa bevételek, amik inflációhoz kötöttek, azért eléggé valamennyi szezonitás van benne, de viszonylag egyensúlyozottan jönnek be. Tehát ennek ez a logikája igazándiból. Világos. Na most van egy másik probléma, ez a kellemesebb probléma, amit ugye most éltünk meg az elmúlt 1 évben, vagy másfél, amikor meg utána nagyon gyorsan jön le az infláció. Ez nyilván kellemes probléma, de azért mégis egy picit probléma, és ez az, ahova most megérkeztünk tulajdonképpen a mába, és ami igazándiból az egész beszélgetésünknek a teljes tőkepiac által legtúlbeszéltebb része, de hát ugye az, ami az történik, hogy most ezek a nagyon magas kamatozású
PMA papírok kifizetik a kamatot, átározódnak, és hát nyilván egy jóval alacsonyabb, ilyen 4-5% körüli előremutató hozamot fognak fizetni, és hát itt van ez a tényleg fél éve mindenhonnan tulajdonképpen folyó diskurzus, hogy akkor mi lesz ezzel, és hát nyilván a kérdéseknek, vagy a vektoroknak a nagy része egyébként rád mutatott mindenhonnan, hogy vajon te mit gondolsz arról, hogy akkor hány százalék marad a magyar állampapírokba, és ha jól emlékszem, te mindig azt mondtad, hogy 90%, nem emlékszem jól. Nem, majdnem. Tehát ugye mi azt mondtuk az idei fintervnél, hogy a kamatnak, amit kifizetünk, igen, annak a 75%-a lesz. Tehát, hogyha fönnmarad az a kamatprémium, amivel a modell számol, akkor nagyjából a háromnegyede az visszajön. Tehát, hogy 2% GDP arányosan fizetünk ki, és 1,5% nettó finanszírozás, ez van a fintervben. Szerintem egyébként, tehát most nyilván ez, tehát csak hogy a lakosságinál, ami van egy lakossági keresleti modell, amit ilyen csomó makro paraméter alapján bemértük, hogy mi az, ami hosszú távon leginkább érzékeny a lakossági kereslet, és meglepetés, hát csak nem a kamatra, de hát igen. Tehát, hogy nyilván persze ez egy piac, tehát ez egy megtakarítási piac, és egyébként tehát ami ezzel kapcsolatban zajlik, azt szerintem egy teljesen egészséges piaci jelenség, ez egy verseny. Tehát ugye itt a befektetési alapoknak fölcsillant a szemük, hogy de jó, itt van egy halom pénz, ami megjelenik az embereknek a számláján, repüljünk rá. Tök jó, tehát ezzel semmi gond nincs, ez egy verseny. És gyakorlatilag ebbe a versenybe mi is verseny, vagy hát az AKK is versenyez, és alapvetően ez azon múlik, hogy tehát mi az, amit te fizetsz, vagy mi az a megtérülés, amit te ígérsz. Ugye érdekes a befalapok, mert a befalapoknál a befektetői döntés az historikus teljesítmény alapján ugye zajlik. Mi megnéztük a tavalyi évnek a kötvényalap, rövid kötvényalap teljesítmény, az ilyen 6% plusz-minusz, nagyságrendileg, tehát ettől nincsen nagyon messze 6,5-en a fixmap. De nyilván, hogyha volatilitás van, akár árfolyamban, akár kamatban, akkor itt azért ez nagyon ilyen szempontból ki van centézve. És szerintem azon múlik ez az egész, hogy tudják az ügyfeleket. Tehát, hogy van-e jobb ötlete az ügyfélnek. Tehát van-e jobb alternatíva. És alapvetően az államnak meg van egy viszonylag jó árazási ereje, hogyha kell, akkor ezt alkalmazza. Igen, itt nektek az, most már nem úgy nektek, de hogy a volt kollégáidnak az mindig ott van a kezében, hogy igazából napról napra, hétről hétre látják, hogy mik az igények, és tulajdonképpen azért elég rugalmasan bármikor elő lehet jönni egy magasabb hozamú valami új konstrukcióval. Gondolom, ahogy megy előre ez az év, gondolom valami ilyesmi, az folyamatosan erre lehet számítani. Hát azt nem tudom, hogy nyilván ez az ő dolgok, hogy ezt megítéljék. Ugye nyilván szerintem a matek az tök egyszerű. Van egy bizonyos hozam szint, vagy egy hozam prémium szint az intézményi fölött, amin teljesül az a nettó finanszírozás, amit gyakorlatilag mi beraktunk a finterbe tavaly, és ennek megfelelően kell ezt menedzselni. Nagyon jó egyébként, hogy most ugye volt ez a két adatpont, ugye a 33-i meg a 27-i januárban, mert ugye a nagyobb tételek azok februárban jönnek, és elég adat lesz, hogy látszódjon a viselkedés, lehessen látni, hogy mi történt. Egyrészt mennyi lett visszaváltva, újra befektetve, akár DK-ba, akár mondjuk fixmapba, mennyi az, ami kiment, mennyi az, ami még nincsen feltétlenül befektetve, vár a befektető, gondolkodik valamint. Tehát, hogy lesz adat, tehát ugye ez egy adat alapú döntéshozatal, ami az zajlik, és biztos, hogy a megfelelő döntést fogják hozni a kollégák. Tehát én ezzel kapcsolatban mindig viszonylag nyugodt voltam, és most is az vagyok. Tehát, hogy ez egy teljesen piac alapon zajló történet, és így is fog lejátszódni. Néhány héttel ezelőtt a kollégák csináltak egyébként 10 000 ember kitöltötte egy kérdőívet pont ezzel kapcsolatban, nagyon részletes volt, és akkor még ott dolgoztál, azt nézted, arról mit gondoltatok? Hát ugye nem reprezentatív az a kérdőív, mert hogy a ti ügyfélkörötök, vagy az olvasói körötök, az nem fedi le a teljes spektrumát ennek a 820-valány ezer embernek, aki lakossági állampapír befektető. Nyilván mi minden ilyet elolvastuk a cikkeket, amik erről születtek,
és nem változtatta meg bennem ezt a percepciót, ami addig is volt, hogy itt egy megtakarítási piaci verseny zajlik, és azt látjuk, és ezen a piacon versenyezni kell. Igen, valószínű, hogy az igaz lehet, amire te is utaltál, hogy azok, akik a portfóliót olvassák és kitöltenek egy ilyet, azok valóban nem reprezentálják azt a 8000-et, olyan szempontból, hogy tudatosabbak, sokkal jobban figyelnek, sokkal aktívabbak, sokkal mozgékonyabbak. Valóban igazából tényleg azért az államkincstáron keresztül történő mindenféle előnyével az ott lévő dolognak van egy olyan tehetetlensége, amilyen régen mondjuk a bankbetéteknek volt, meg a látra szóló betéteknek. Tehát, hogy egyszerűen kényelmes, jó hozamot ad, tehát, hogy nagyon, az emberek nagy részének valóban szerintem valami nagyon nagyot kell villantani ahhoz, mármint szolgáltatók, hogy azt mondja, hogy én onnan elmozgassam. Főleg, hogy 800 000 számláról de van szó. egyébként szerintem tehát én szerintem nagyon egyszerű a képlet. Tehát még egyszer, most nem tudom én, 6-2 körül van a 3 éves intézményi hozamszint valahol. 6-1-6-2 nagyságrendileg itt van. A kötvény típusú befalapok tavalyi teljesítménye körül a szint körül van. 6-1-6-2 láttam alacsonyabbat, egy kicsit 6-7-eset is láttam. Fixmap 6 felett fizet. Tehát szerintem ez a piac. Tehát, hogy ez az univerzum, mert persze én értem azokat név nélkül, akik azt mondják, hogy hát gyerekedves ügyfél egy Total Return Fundba. De a lakossági állampapír, nyilván van, de hogy a tipikus lakossági állampapír befektető az nem ez a kockázati tolerancia. Tehát lehet, hogy a teteje, tehát a privátbanki típusú ügyfél, az egyébként ez a fajta kockázati tolerancia, és az ügyfél el is fog menni várhatóan. Ennek az ügyfélnek azt kell figyelembe venni, hogyha eladja a PMAP-ját, hogy mivel értékesítési korlát van, nem fog visszajönni. Tehát ugye 25 millió a PMAP-nak az értékesítési korlátja, nem fog tudni visszajönni, hogyha valakinek van ennél jóval nagyobb összeg, vagy akár ennél nagyobb összeg PMAP-ba. Most én értem, hogy persze lehet 5 banknál számlát nyitni, sok sikert annak az intézéséhez, meg minden, de hogy alapvetően nem fog visszajönni. Ezért vannak az értékesítési korlátok, és egyébként, amúgy hosszú távon meg, ez egy alapvetően sok kis ügyfélre alapuló stratégia. Az, hogy vannak benne nagyobb ügyfelek, ez egy örökség. Ugye ez még a MÁ+ idején a lombardok kapcsán kialakult örökség, meg a nagy kamatprémium kapcsán kialakult örökség, meg a potenciális arbitrás kapcsán ugye ezt mi elkezdtük leépíteni, ugye 23 elejével, ahogy jöttek az értékesítési korlátok, de nyilván nem tudtuk leépíteni a nagyon nagy ügyfeleket, max megfelezni, ott vannak még, ha mennek, menjenek, ha meg nem mennek, akkor meg maradnak. Tehát, hogy én ezt nem... Jó, szerintem ez tök érdekes, meg ez egy tök jó folyamat, mert hogy az összes ilyen cikk, az összes ilyen podcast, az a pénzügyi tudatosságot fejleszti, mert az emberek gondolkodnak ezen. Szóval, hogy szerintem ez is a célja egyébként ennek. Igen, ez teljesen egyértelmű. Mondjuk az nyilván nem lenne baj, most nem feltétlenül az állampapírok kárára, hogy picit a lakosság nagyobb része nyisson egyébként a részvények irányába, hiszen most már azért rég nem ott tartunk, hogy van 15 magyar részvény, hanem tényleg nagyon könnyen elérhetők bármilyen. Abszolút, ETF-ek persze. Tehát, hogy ETF-eken keresztül. Na, most nézzük meg azt, hogy igazából most egy teljesen új életszakasz elé nézel, jegybankár leszel, márciustól. Okay. Tehát tényleg most egy ilyen 1 hónapos, hogy az angol mondja, ilyen between jobs periódusban vagy. Egyrészt most ezt hogy éled meg, és hogy készülsz arra, hogy hát nem is azt, hogy másokat, de teljesen más dolgokkal kell foglalkozni. Nyilván érted azt is, hogy ott mi történik. Szóval hogy készülsz a jegybanki szerepkörre? Nyitottan, mint ahogy mindenre. Tehát, hogy egy nyitott gondolkodásra beszélgetek egy csomó mindenkivel. Előszedek régebbi könyveket, megpróbálom megérteni, hogy melyik nagy jegybank, vagy akár kis jegybank mit gondol, vagy hogyan cselekszik. Tehát, hogy kicsit erre fókuszál. Ez ugyanolyan, mint egy kicsit, hogy igen, van egy tudás, az a tudás az olyan típusú tudás, hogy úgy ott van valahol, lehet, hogy az embernek a tudatalattiában, mert nyilván óhatatlanul foglalkozik vele, de ugyanúgy az AKK előtt, az állampapírok, értettem az állampapírokat, de hogy legalább 10-szeresét annak a tudásnak felszettem az AKK-n belül, az biztos. Itt is ugye az van, hogy persze nagyságrendileg el tudom helyezni, hogy akkor most mi történik, meg hogy mi a logika mondjuk egy monetáris politikában, de hát ez nem feltétlenül elég mély. Tehát, hogy ezt mélyíteni kell, és mindig
mindig tovább érdemes mélyíteni, összefüggéseibe látni. Nem feltétlenül csak az elméleti, hanem inkább a gyakorlati dolgokat is, például hogy az egész ez egy mérleg, ez egy nagy mérleg. Tehát ez egy egybanki mérleg, mert egy bankrendszernek a mérlege, érteni kell azt a mérleget, érteni kell a mérlegtételeket, érteni kell, hogyan hatnak ezek egymásra, hogyan hatnak a szabályozók a mérlegtételekre. Tehát, hogy egy csomó minden van, amit lehet tanulni, meg lehet értelmezni, meg lehet adott esetben racionalizálni, vagy egy kicsikét közelebb hozni így a mindennapi gondolkodás. Előhozni a tudatalattiból. Amikor legelőször elkezdtünk gondolkodni ezen a beszélgetésen, akkor nekem az a szó ugrott be egyfajta mottóként, hogy mozgástér. És ugye te tényleg itt az elmúlt 5,5 évben is hozzászoktál ahhoz, hogy van egy valamekkora mozgástér, ez hol szűkebb, hol tágabb, de hogy mindenképpen egy elég behatárolt mozgástér, amin belül kell neked az aktuális tábbal a legoptimális, nem, nincs a legoptimálisabb, tehát az optimális döntést meghozni. Na most a jegybankban ugyanez van, ott is van egy mozgástér, minden jegybanknak úgy általában, de az kicsi nyitott gazdaságoknak mindegyik meg van egy duplán szűkített mozgástere. Most ezzel kapcsolatban az érdekelne, hogy milyen nagy képet nézel, mit látsz a világban, hogyan gondolkodsz 2025-ös évről, mik szerinted a legnagyobb kockázatok Magyarországra nézve, milyen mozgásteretek lesz? Ez majd nagyobb elcsépelt, hogy azért alapvetően mind a forint állampapírpiac, mind az árfolyam az alapvetően elsősorban attól függ, hogy mi történik Amerikában, vagy mi történik az amerikai dollárnak, meg az amerikai eszközöknek a piacán. Akárhogy is nézzük, ugye gyakorlatilag a globális megtakarítások, meg a globális trade flow-nak bőven több, mint a fele, sőt, közel 2/3 az dollár alapú, vagy dollár elszámolású, bár az utóbbi évben azért az elszámolási forgalomba visszaesett a dollár, de alapvetően teljesen, tehát elsősorban az befolyásolja mondjuk, hogy hova megy a 10 éves magyar kötvényhozam, hogy mi történik a US Treasury-vel, meg az, hogy a forinttal mi történik, hogy hol van a dollár. De a dollár az nem csak nekünk nem feltétlenül jó, hogyha túl erős, hanem semmelyik feltörekvőnek. Ugye nyilván ez lehet, hogy azért van, mert a befektetők azok viszonylag ilyen sémákban gondolkodnak, de egyébként meg azért is van, mert amúgy mindenki opportunity costot néz, meg alternatív befektetési lehetőségeket. Tehát szerintem ami fontos, meg amit egyébként az AKK-nál is általában próbáltunk mindig előre gondolkodni egy kicsit, és még 1 vagy 2 lépéssel előre, hogy ha nem is gondolkodni, de legalább fölvázolni szenáriókat mondjuk, hogy mi történne, ha. És akkor annak a potenciális ha szenáriónak milyen alternatív kimenetei lehetnek. De szerintem, és ha most megnézzük, miről szól minden hír, ugye van egy nagy kérdőjel, hogy túlértékeltek a kockázatos eszközöknek a piacai, nagyon nagy kérdés, hogy mit értünk ez alatt, mert szerintem egyébként a US Treasury az ugyanolyan kockázatos eszköz, mint ami, már hogy legalábbis árfolyam kockázat szempontjában, mint amilyen az S&P, legalábbis per ma, vagy az elmúlt 2-3 év árfolyam ingadozásai alapján. És akkor gyakorlatilag, hogyha van egy ilyen kockázat csökkentés, akkor ez mennyire pozitív vagy negatív, ugye első körben nem feltétlenül pozitív, de azért például a dollár erejéhez az is hozzájárul, hogy iszonyat tőkebeáramlás van mondjuk az amerikai részvénypiacra, meg általában a dollárba denominált eszközökbe, például az aranyba, ami persze arany, és az arany az kvázi a dollár alternatívája, de bizarr módon, amikor egyébként az arany erősödik, akkor általában a dollár gyengülni is szokott régen, most még erősödik szépen a dollár, és ugyanúgy megy fel tovább az arany. Tehát, hogy ezek a kérdések mit jelentenek nekünk, vagy mondjuk Közép-Európának korrelációs alapon, az erős dollár az nem sok jót, a magas hozamok nem sok jót. Most ugye az a kérdés, hogy ez az egész trade war-os történet, ez mi? Tehát ez a trade war-os történet, ez arról szól-e, hogy bemegyünk a kocsmába, lekeverünk 2 nagy pofont, aztán utána elkezdünk beszélgetni, vagy arról szól, hogy bemegyünk a kocsmába, lekeverünk 2 nagy pofont, aztán tovább verekszünk. Ugye ezt nem lehet tudni. Én az elsőnek a pártján vagyok, tehát szerintem ez gyakorlatilag ebből egy valamifajta tranzakció, egy deal fog kijönni, csak kérdés az, hogy ez a deal, ez milyen lesz. Ugye nyilván az amerikaiaknak az az érdeke, hogy rendbe rakják a költségvetést, helyreállítsák a növekedést, legyen neki saját energiája, amivel el tudja
tehát ki tudja szolgálni azt a újraiparosítást, amit ő akar, és nyilván alacsonyabb hozamokat akar. Na de ebben az esetben, ha rendbe rakja a költségvetést, alacsonyabb hozamok vannak, akkor nem biztos, hogy a dollár tovább erősödik, és akkor valószínű, hogy a hozamok is lejjebb vannak. Ez meg nekünk jó. Tehát lehet, hogy rövid távon ez egy problémásabb, volatilisabb helyzet, de hogyha sikerül ezeket a díleket megkötni, és gyakorlatilag beáll egy új ilyen gazdasági ekvilibrium, akkor ez nekünk lehet potenciálisan pozitív. De nyilván nem szabad figyelmen kívül hagyni, hogy közben az Európai Uniónak ez gazdasági szempontból mit jelent, mert lehet, hogy kamatban meg árfolyamban ez jó, csak növekedésben meg nem biztos, hogy jó, tehát hogy ennek a balansza, ami kell, hogy gyakorlatilag a figyelem középpontjába legyen. De hát előre, tehát le kell ezeket játszani, ezeket a szenáriókat fejbe is, meg számítógépen is, modell szinten, és akkor ebből visszafejteni azt, hogy most hol tarthatunk. Zoltán, nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre álltál, és akkor jegybankárként visszavárunk téged ugyanebbe a stúdióba. Hamarosan. Köszönöm szépen, és találkozunk. Köszi.